Sikeresen útnak indult a Boeing kísérleti űrkapszulája a nemzetközi űrállomásra. Emberek egyelőre nincsenek a Starliner fedélzetén, csak egy Rosie névre keresztelt szkafanderes bábú és 200 kg szállítmány. Az űrhajót egy Atlas V típusú rakéta emelte a magasba, és mintegy 30 perccel később föld körüli pályára állt. 2019-ben ezen a ponton hiúsult meg a kísérlet szoftverhiba miatt. A művelet most sem volt zökkenőmentes, mert az űrjármű 12 fúvókájából 2 felmondta a szolgálatot. A tudósok szerint ettől még vissza fog tudni térni a Földre. A Starliner péntek éjjel kapcsolódik össze az űrállomással, ahol 4-5 napot tölt majd.